Képviselőket bemutató sorozatunkban ma Lakos Pétert, a Gyáli Szociális Egészségügyi és Közbiztonsági Bizottság és a Pénzügyi és Gazdasági Bizottság tagját ismerhetik meg, kedves nézőink. Lakos Péter vagyok, 57 éves, 3 gyermek édesapja, és most már 20 hónapja egy boldog nagypapa is vagyok, van egy szép kislány unokánk. Feleségem a helyi általános iskolának pedagógusa, magyar-német szakos tanár. Nagylányom Krisztina ugyanebben az iskolában tanító, most éppen első osztályos kisdiákokkal van elfoglalva, és őket okítja. Erika lányom angol bölcsész, és egy budapesti középiskolában angol nyelvet és irodalmat oktat a gimnazistáknak. Fiam pedig 20 éves, Péter, aki informatikát tanul, honlapfejlesztéssel és szoftverírással szeretné tölteni majd a munkás éveit. Hát nagy durván körülbelül ennyit, amit úgy magamról el tudok mondani. 33 éve lakunk itt a településen, és hát én gondolom, hogy sokan átélték azt az érzést, hogy az ország két vagy esetleg távoli területéről jöttek ide lakni. Én úgy gondolom, hogy a beilleszkedésünk itt, hát a 33 év is mutatja, hogy megtörtént. Jól érezzük itt magunkat, itt teremtettünk magunknak egzisztenciát, neveltük fel a gyerekeinket, úgyhogy dióhájban körülbelül ennyit önmagamról és a családomról. Illetve mikor került a politikai életbe, mert nem régóta van a testületben? Hát igen, a politikához mindig is volt egy talán az átlagosnál nagyobb érdeklődésem. Ami igazániból megmozdított, és hát úgy gondoltam, hogy a fotel kényelméből már fel kell állnom, és valamit talán tenni is tudok szerény képességeimhez mérten. Ez 2006-ban volt ugye az a bizonyos események után, alatt közben, és akkor én úgy gondoltam, hogy valami olyan párthoz, mozgalomhoz kellene csatlakozni, akik ezen az áldatlan helyzeten gyorsan, radikálisan tudnának változtatni. És ezt én a Jobbikban véltem felfedezni. Az országos központban jelentkeztem tagfelvételre, ez meg is történt, majd még abban a hónapban itt helyben megalakítottuk a helyi Jobbik szervezetét, 5 alapító taggal, és ott engem akkor ennek a szervezetnek az egyik alelnökével választottak, amit most is betöltök, és szívesen, lelkesedéssel végzem ott a feladataimat. Mi az, amiben ön a bizottságot tudja segíteni? 2 bizottságnak is tagja vagyok, ez a polgármester úrral történt egyeztetésben úgy állapodtunk meg, és ezt most utólag itt köszönöm neki, hogy lehetővé tette, hogy 2 bizottságnak is tagja legyek. Ezt azért volt tudatos, és azért kértem, hogy minél előbb a bizottsági és a testületi ülésekben is aktívan részt tudjak venni, minél nagyobb legyen a rálátásom a helyi helyzetre. Mindent megteszek annak érdekében, hogy a többi képviselőtársamat tudásban, szakértelemben, tapasztalatban utolérjem, hiszen én vagyok az egyetlen, aki a mostani választásoknak köszönhetően újként jelentem meg a testületben. A bizottsági munkák mindegyik bizottságban egy folyamatos előre forgatókönyv szerint történnek. Természetesen mindig vannak rendkívüli, azonnal megoldandó feladatok. Erre aztán nagyon sok rendkívüli ülést is ugye összehív a polgármester úr, a mostani nagy beruházással kapcsolatosan közbeszerzések kiírása, azoknak a elbírálása, a szerződéskötések mentén. Tehát munka bőven van, és azt gondolom, hogy ezt tempóval meg egyelőre bírom. A szabadidőm aztán abszolút ezek után már nem marad, mert
nekem nem csak az aznapi bizottsági ülésekre, a szakbizottsági ülésekre kell felkészülnöm, hanem rengeteg pótolnivalóm van, hogy az előbb is említettem, hogy a többiekkel versenyben tudjak maradni. A család hogyan tudja ezt tolerálni, ezt a féle életvitelet, ugye is, mert gyökeresen megváltozott pár napja? Hát igen, a családon, ilyenkor el szokták mondani a politikusok, hogy természetesen a család támogat és mögöttük van, és egy emberként. Ez nálunk sincs másképp, de a legnagyobb kritikusom a feleségem, úgyhogy ha ővele valamiben egyetértésre tudunk jutni, akkor az valószínű, hogy megalapozottak a megbeszéltek. A család egyelőre tűri, hogy szabadidőm gyakorlatilag most valóban nincsen. Ugyan otthon tartózkodom akkor is, amikor dolgozom, tehát a laptop most a legnagyobb segédeszköz, hogy talán én vagyok a leginkább a gyári honlap látogatója, hogy a rendeleteket, az előző sok éves szabályokat, a SMS-eket, azoknak a módosítás, költségvetéseket vagy bújjon, és hát még egyszer hangsúlyozom, hogy nekem itt fel kell venni a többi képviselővel a versenyt, hogy frissen, utolsó információk birtokában tudjak döntéseket hozni az aktuális kérdésekben. És hát ezúton is ugyan hogy elektronikusan, de haza üzennék, és hát így a képernyőn keresztül is köszönöm a családomnak a megértést, a támogatást, és hát ígérem, hogy azért ez mindig nem marad így. Tehát ha már úgy érzem, hogy a felzárkózás megtörtént, vagy közeli felzárkózási állapotban jutok, akkor azért majd a családra is, a unokámra főképp fog majd még jutni idő.